A Briotech Kft. 1990 óta foglalkozik élelmiszeripari gépek, gépsorok és kiegészítő berendezések forgalmazásával, illetve olaszországi gépgyártók magyarországi képviseletével. Széles termékpalettánknak köszönhetően az élelmiszeripar több részterületét látjuk el tésztagyártáshoz kapcsolódó berendezésekkel, liszttároló és lisztkezelő rendszerekkel, illetve csomagológépekkel. Az általunk képviselt cégek kiváló minőségű, megbízható egyedi műszaki megoldásokkal tervezett gépeket készítenek, melyek alkalmasak mind a kisüzemi gyártásra, mind a nagyipari termelés igényeinek kielégítésére. Ennek megfelelően ügyfeleink között a családi vállalkozások épp úgy megtalálhatók, mint a nagyüzemek, például a Gyermei Zrt. Tésztagyára. A gyártási folyamat mindig a jó minőségű alapanyagokkal kezdődik, ami a megfelelő technológiával társulva magas színvonalú, korszerű termékeket eredményez. Az első lépés természetesen a dagasztás, amely meghatározza a tészta minőségét is. Az alapos dagasztás után a terméket vákuum alatt sajtoljuk át a formázó matricán, mely ennek köszönhetően nyeri el végső alakját. Ezt követően kezdődik a szárítási technológia alkalmazása, majd a gondos csomagolás során emberi érintés nélkül automatikusan kerül raktárra a késztermék. A speciális gépsor lehetőséget biztosít a kisebb mennyiségben történő gyártásra. Ezáltal a különböző cégek kialakíthatják egyedi arculatú termékeiket. Természetesen ebben az esetben is a legmagasabb technológiai színvonalon dolgozunk a kiváló végeredmény érdekében. Reméljük, hogy a látottak megnyerték bizalmát, és hamarosan önt is partnereink között üdvözölhetjük.